Ez egy fantasztikus, régi, gyerekkori, elérhetetlenek tűnő álom volt. Nem is tudom, Magyarországon, amikor bemutatták a Cousteau, meg a Hansas filmeket, meg egy-két könyv már otthon volt a lakásban, de ez olyan reménytelen álomnak tűnt ez a dolog. Én úgy fotózgattam középiskolában, természetesen a szakkörben, nyáron dolgoztam, és egy praktika Super TL fényképezőgéppel kezdtem el fényképezni. Míg nem, hát én már majdnem 30 éves voltam, 85-ben kimentünk Kubába, és ott sikerült egyet merülni búvárkészülékkel, úgyhogy én előtte nem merültem. Amit én ott láttam, amikor beraktam a fejem a vízbe, és amúgy fotós voltam, és hát ezt meg kell tanulni. Valahogy kell barkácsolni egy olyan gépet, amit le tudok vinni vízen, mert ez fantasztikus. Nekem tavaly volt egy kiállításom Miskolcon, 102 kép, ilyen életmű kiállításszerűség volt, és abból majdnem 20 kép a 90-es évek elejéről származik. Ó, de jó vagy. Már túlment. Most szeretném az én tevékenységemet bemutatni önöknek. Én természetfotósnak vallom magam, és elnézéseket le fogok ülni, mert úgy tudom a számítógépet vezérelni. Szeretném megosztani másokkal is azt az élvezetet, amit nekem a búvárkodás, a víz alatti természetjárás jelent. Ahhoz, hogy ilyen víz alatti képeket csináljunk, azon kívül kell tudni búvárkodni, azon kívül, hogy kell lenni olyan eszköznek, amivel ilyen képeket tudunk csinálni, ezeket az élményeket ismerni kell. Kőkorallok közelről, itt is visszahúzódott állapotban a korallpolipocskák, itt viszont a csápok elő bújtak. Érdekes módon a vízalatti fotózásban, bár ugyanúgy a természetfotózás része a vízalatti fotózás, olyan óriási innováció nem nagyon van, tehát persze egyre jobb gépekkel fotózunk a víz alatt, de igazából ez olyan különösebb előnyt nem ad, mert azért messzire nem fotózhatunk, mert a legtisztább víz sem átlátszó, mint a levegő. Bizonyos okok miatt amúgy se tudunk 1-2 méternél messzebb lévő állatot, élőlényt színhelyesen lefotózni, tehát a lehetőségek sokkal inkább korlátozottak, mint vízfelszín fölött. De ugyanúgy itt is lehet makrófotókat csinálni, meg szuper nagy látószögű tájképeket, de igazából 20 évvel ezelőtt is ugyanazt lehetett csinálni, vagy 25 évvel ezelőtt is, csak akkor még annyi különbséggel, hogy akkor filmre fotóztunk, diafilmre, és egy merülés maximum 36 kocka lehet, jelenleg most 360-at is lőhetünk akár egy merülés alatt. Víz alatt a trópusi tenger legalább annyira változatos, mint az esőerdő, csak a búvár itt lebeghet, ha akár felől, meg lejjebb megy, és ha ügyes, akkor egy ilyen raj közepébe beúszhat, és ha nem mozdul meg, vagy megszokják, akkor teljesen a raj részévé válik az ember, és ez egy fantasztikus érzés. Nagyon érdekes, egy külföldi búvár oldalra felraktam ezeket a képeket, és rögtön letámadtak, hogy lehet ilyet felrakni, szigonyozni tengerbe, hát nem illik meg minden. És hát kénytelen voltam megvédeni magam, hogy persze a fehér embernek nem illik szigonyozni, de ők csak ebből érnek. Ez egyetlen fehérje forrásuk a hal. Mivel nincs hűtőszekrényük, nem is fognak ki többet, csak annyit, amennyit aznap megesznek. Tehát tőlük aztán kutyára nem kell félteni a halállományt, hanem a nagy halásztársaságoktól kell félteni, és nem tőlük. Homokhi tigriszcápa, hát ez még kétszer ekkorán is képes megnőni, de amúgy teljesen veszélytelen jószága, kinézet ellenére. Én még mindig rá tudok csodálkozni egy gyönyörű korallszirtre, és még mindig motoszkál bennem az, hogy ezt le kéne jól fotózni, szépen, esztétikusan, hogy a mások tekintete megálljon azon a képen.